Idén szervezte meg 19. tánctáborát a Tini Dance Center Székelyhídon, ahol összesen 66 gyermek perdült táncra július első hetében. A megye több településéről érkező és táncolni vágyó gyerekeket változatos és szórakoztató programok várták a tánctanulás mellett. A reggeli egyzések és táncórák mellett color party vagy éppen bolond diszkó biztosította a szórakozási lehetőséget és a kikapcsolódást. A tánctábor célja a gyerekek mozgásba lendítése, hogy az esetleges otthonülést a fit és egészséges mozgás ellensúlyozza, de ez csak az egyik része a többnapos eseménynek. Minden táborunkban nagyon fontos az, hogy összetartásra neveljük őket, csapatépítő játékokat is végzünk. Mindenki figyeljen oda a társaira, vigyázzanak egymásra, segítséget nyújtsanak egymásra. Ez a mai társadalomban szerintem nagyon fontos, és olyan zenéket és dalokat választunk, amire táncolunk, amelyeknek ilyen pozitív mondani valója van. Például az idén a Mary Poppins című musicalnek egy dala, mosolyogni kell, szívvel is, és lélekkel. A tábor könnyen meg tudja szerettetni magát azokkal a gyerekekkel is, akik első alkalommal vannak jelen. Nagyon tetszik nekem ez a tábor, első alkalommal vagyok itt, és nagyon sok új, izgalmas táncokat tanulunk. Minden résztvevő gyermek megtalálja azt, amiért kedveli a tánctábort. Táncolni szeretek, mert együtt vagyok a barátaimmal, és jó testmozgás is. A tábor programjai között minden nyáron valami újdonság is kedveskedik a gyerekeknek, és függetlenül attól, hogy hányadik alkalommal vesznek részt, mindig találnak számukra valami értéket.